Szent Szellem, köszönöm, hogy Krisztus soha mindig tanúbizonyságot teszel, és kérlek, Uram, jelensd ki magad most nekünk, hogy mit akarsz tőlünk, mit akarsz velünk. Segíts, Uram, elmondani azt az üzenetet, amit át akarsz adni, Atyám, most kérlek. Amen. Nem akartam kijönni. Nem szerettek itt kint állni, de az Úr szelleme egyszerűen annyira rajtam van, és mondta, hogy jöjjek ki, és mondjam el nektek azt, hogy nem akar emberi szokásokat. Azt akarja, hogy élő és személyes kapcsolatban legyetek vele, és amikor otthon vagytok, akkor, amikor imádkoztok, amikor Bibliát olvastok, hogy már ez kezd meg szokás lenni. De az Úr nem ezt akarja, az Úr élő és ható kapcsolatot akar veletek. És mondtam, oké, Uram, akkor adj igét, én nem tudom fejből a Bibliát, egy igét tudok, a János 3.16, de az lényeges, úgyhogy ezt tudom. az alap. És mondta, hogy Róma 8, mondtam, oké, és kinyitottam, és egyszerűen hanyatestem már kb. Így tényleg, hogy a Szent Szellem, hogy vezérelni akar titeket, meg akarja fogni a kezeteket, egyé akar lenni veletek, ahogy egy házas pár ketten lesznek egy testé, úgy az Isten szelleme veled akar egy lenni. És tudjátok, megkérdezte tőlem Isten, hogy tudod-e, hogy miért kettős lángnyel volt Péterék feje felett, amikor az én szellememet adtam? És eszembe nem jutott soha, hogy miért. Mert fel sem merült bennem a kérdés, hogy miért pont kettős lángnyelv. És azt mondta az Úr, hogy azért, mert én egy akarok lenni az emberrel, és kettőn áll a dolog, rajtad és Isten szellemén. És mindig Krisztusról tesz tanúbizonyságot Isten szelleme. És ahogy a kettős lángnyelv ott volt a tanítványok felett, az egy jelkép volt, hogy ők és Isten együtt, egy kapcsolat. És ez a lángnyelv egy volt, mégis kettő. De ti is külön vagytok Istentől, de mégis egy kell, hogy legyetek vele. Egy kell, és ha tudnátok, hogy mennyire szerettiteket, megbotránkoznátok azon, hogy mennyire szerelmes belétek egyen-egyenként. És tudjátok, amikor Isten szellemmel fogja a kezeteket, amikor egyek vagytok vele, ha bementek a benzinkútra, vagy egy üzletbe, akkor egyszerűen megjelenik ott Isten királysága, mert Isten ott van veletek, ott van bennetek, egy kell, hogy legyetek Istennel. És ez Jézus Krisztuson keresztül lehetséges. Egyszerűen szükségetek van Isten szellemére, ő itt van, és még nem vette vissza az Atya. És ő egy személy, és nem csak egy köd, egy tüzes bármi, ő egy személy, Isten harmadik személye, és ugyanakkor, mint az Atya és Jézus Krisztus, mert ők hárman egyek. És nagyon fontos, hogy vele járjunk. És amikor Isten szellemével jársz, akkor nem kell erőlködnöd. Akkor elég, ha csak ráteszed valakire a kezed, és ő meg fog gyógyulni. Ha Isten szellemével jársz, akkor alig várod, hogy végre kettesben legyél, és imádkozhass, és vele legyél. Egyszerűen minden sejted bizseregni fog, és egyszerűen szerelmes leszel Krisztus Jézusba, és alig várod, hogy vele beszélgethess, alig várod, hogy csak legyél az ő jelenlétében. És Isten erre hív titeket. És Isten szelleme ki fogja nektek bontani az igét, és nem azt akarja, hogy tudásotok legyen feltétlen, fontos a tudás. De élő kell, hogy legyen az a betű, mert a betű önmagában megöl, de a Szent Szellem megelevjeníti ezt. És felolvasom, amit így az Úr mutatott nekem. A Róma 8:4. A törvény igazsága beteljesüljön bennünk, akik nem terv szerint járunk, hanem a Szent Szellem szerint. És a Róma 8:12. Ezért testvéreim, nem vagyunk adósok a testnek, hogy terv szerint éljünk, mert ha terv szerint éltünk, meghaltok. De ha a test cselekedetei, a lélek, vagyis a szellem által megöldöklitek, éltek. Mert akiket Isten szelleme vezérel, azok Isten fiai. Mert nem a szolgasság lelkét kaptátok, hogy ismét féljetek, hanem a fiúságnak szellemét kaptátok, aki által azt kiáltjuk, Abba, Atya. És tudjátok, amikor a Szent Szellem leszállt Jézusra,
az egy hatalmas dolog volt. És ez egy jelkép, és Isten rátok is, az Isten szeme rátok is, rátok kell, hogy szálljon. És már valószínűleg nagyon sokan megkaptátok a Szent Szemkerességet, de ez egy dolog. De utána a folytatás a lényeg. Amikor Jézus mindig elvonult, akkor ő szerelmes volt az Atyába is, és a Szent Szellem ott volt vele, és mindig elvonult, és felépült, és utána ment, és tette a csodákat, és hirdette az evangéliumot, és tanított. Nagyon fontos ez, hogy ne csak megkapd a Szent Szellem keresztséget, hanem élj is vele napról napra, minden nap, élj a Szent Szellem keresztségben. Lehet megkaptad, oké, ez egy pipa. De nem, ez olyan, mintha csak Facebookon bejelöltétek volna egymást ismerősnek. Ez sokkal több annál. Egyszerűen élő és mindenható kapcsolat kell, hogy legyen. Amen. Úgyhogy hajrá!